Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast, tudják, a műsor, amelyben igyekszünk közérthetően beszélni az informatikáról. Közérthetőségben nem lesz hiány, informatikai témában nem lesz hiány, viszont most adunk egy csavart az eddigieknek, mert menedzsment szempontból nézzünk rá a piacra, hiszen vendégünk Spisák Tibor, a HPE Magyarország ügyvezető igazgatója. Köszönöm, hogy eljöttél és itt vagy közöttünk. Nagyon köszönöm a meghívást, megtisztelő. Kezdjük egy kicsit személyes kérdéssel, bár nem egy ilyen életút interjúra készültünk természetesen, de mikor vendég jön hozzám, mindig igyekszem felkészülni belőle. Ez esetben egyébként szerencsém volt, mert viszonylag sok interjút adsz, sok helyen nyilatkozol, és két dolog feltűnt, az egyik egyébként a mentorálás, amire majd talán később térjünk vissza. A másik pedig az, hogy olvastam valahol valaki nyilatkozta, vagy te nyilatkoztad, ugye lassan 5-6 éve vagy a HPE, 6 éve vagy. 5,5 éve vagy a HPE vezetője, és gyakorlatilag globálisan te voltál a legfiatalabb ügyvezető, aki ilyen szintre jutott a rendszerben. Az én meglátásom szerint és tapasztalatom szerint ez nem lehet véletlen, úgyhogy egy nagyon egyszerű kérdéssel kezdem. Mi a siker titka? Igen, valóban 34 éves voltam, amikor megkaptam az ügyvezetői kinevezést. Ezen gondolkoztam, meg már máshol is megkaptam a kérdést, hogy mi kellett ehhez, és azt gondolom, hogy 3 dolog kellett ehhez. Én, a cég, meg egy csomó ember. És hogyha végigmegyünk ezen a sorrenden, akkor kellettem én, mert hogy bennem volt egy motiváció. Tehát, hogy én szerettem volna vezetőként dolgozni, az egyetemen diákszervezetekben dolgoztam, ahol szintén egészen a tetejéig eljutottam, és éreztem, hogy ez nekem nagyon tetszik. Tehát, hogy valami ilyesmivel szeretnék foglalkozni. Volt bennem egy ilyen drive, egy ilyen vágy, hogy ezen az úton elinduljak, és ezt ki is fejeztem mindig is a cégem belül. Másrészt, hogy kellett a cég, ugye 16 éve dolgozom a HP-ban, kezdtem el, most már HPE-ben, hogy végig tudtam itt ezt csinálni. És ehhez nagyon sok minden kellett a cégem belül, csak hogy 2 példát mondjak, nagyon-nagyon erős a HP-en belül a belső tehetségeknek a fejlesztése, promótálása, tehát alapvetően az első gondolat mindig az, hogyha van valami pozíció, hogy belülről ki az, aki erre megfelelő. A másik pedig, hogy a tudatos ilyen vezetői fejlesztés mennyire fontos. Ugye a mi cégünkben bármilyen komolyabb vezetői pozícióba bekerülsz, akkor gyakorlatilag napokon vagy heteken belül meg kell nevezned azt a 3 embert, aki tőled ezt a pozíciót át tudja venni. Aki azonnal át tudja venni, aki 1 éven belül, tehát hogy neki még fejlődni kell, de már közel áll hozzá, illetve aki 3-5 éven belül át tudja venni a vezetői pozíciót, tehát a képessége megvan rá, de mondjuk hosszabb távon még tapasztalatokat, skilleket fel kell, hogy szedjen. És mivel ennyire tudatos ez a tehetséggondozás vagy a vezetői fejlesztés a cégben, ezért ugye lehetett tudni azt, rá lehetett készülni, hogy lehetnek következő lépések. Tehát kellett a cég, ugye ez volt a második, és a harmadikként mondtam, hogy sok-sok ember. Egyrészt nyilván a családi háttér, a támogatottság, a közvetlen családom részéről az nagyon kellett ebben a dologban, illetve hogy ki tudjak teljesedni a karrieremben. Másrészt rengeteg ember házon belül és házon kívül mondjuk úgy, hogy foglalkozott velem, vagy hozzáadott a gondolkodásmódomhoz, ellestem tőlük dolgokat. Szinte nincs Magyarországon olyan tapasztalt vezető, akit ne tudtam volna megkeresni ilyen-olyan csatornákon keresztül, véleményeket kérni, képzéseken részt venni. Aha. Tehát, hogy nagyjából ezt a 3-as nagy gombócot tartom az indokának, hogy hogyan sikerült ezt elérni. Kicsit nyissuk ki ezt a céges világot, és engem mindig is érdekelt ez a behind the scene megközelítés. Amikor egy európai szintű vagy világszintű értekezleten vagy meetingen ülsz, akkor Magyarország ezen a globális nagy sakktáblán valós pozícióval rendelkezik, és tudod a vezetőket egy kicsit provokálni, és a saját érdekeinket képviselni, vagy alapvetően kerekítési hiba vagyunk? Ez szerintem egy gondolkodásmód, amivel ezt a kérdést legjobban meg tudom válaszolni.
És az a gondolkodásmód van emögött, vagy az én hozzáállásom mögött, hogy értékeljük az adott szituációt, és találjuk ki, hogy mit tudunk abból, mint érték kivenni, vagy mint érték kínálni. Ugye, hogyha ezt nagyon a számok nyelvén nézzük, akkor vesszük a HP-et, az egy 30 pár milliárd dollár éves árbevételű cég, ennek a 0,5%-át sem éri el a magyarországi árbevétel. Tehát, hogyha a számokat nézzük meg, bármit csinálunk, bármekkorára is növekszünk, Világos. nem tudunk tényezők lenni. Igen. Mi az, amivel mégiscsak tudjuk a saját pozíciónkat erősíteni, vagy a létünket, jövőnket befolyásolni? Hát az, hogyha érdekesek vagyunk. Hogyha olyan dolgokat próbálunk meg csinálni, vagy kitalálni, amit mások nem csinálnak, vagy amire azt mondják, hogy oké, ezt nagyban nem mernénk kipróbálni, de kicsiben nézzük meg, hogy fog ez menni. És most már Magyarországot úgy könyvelték el a HPM belül, hogy az innovatív ország. Azok az innovatív csávók ott Ez egy dicséret. környékén. Abszolút. És mi mindig jöttünk ötletekkel, hogy szerintünk mit kéne másképp csinálni, letettünk javaslatokat az asztalra. Hogy mondjak egy példát, ugye HPE, nagyon sokan ismerik a HPE megoldásokat, a GreenLake is ma már szerintem egy abszolút összenőtt brand a HPE-vel, és az informatikában járókelők tudják, hogy ez micsoda. Még akkor, amikor a cég ezt az egész dolgot kitalálta, és fogalma sem volt arról, hogy ez hogy fog a szervezetben, a cégben kinézni, akkor mi feltettük a kezünket, és azt mondtuk, hogy mi csinálnánk erre egy szervezetet, külön kitalálnánk a pozíciókat, hogy mik kellenek ahhoz, hogy ezt sikerrel piacra tudjuk vinni, és folyamatosan adnánk visszajelzést, hogy ez hogy működik. De mi voltunk az első olyan ország, aki egy saját GreenLake szervezetet hozott létre, és még tudnék ilyen példákat mondani, tehát visszatérve vagy visszakanyarodva, úgy szoktuk ezt megfogalmazni, hogy ha nagyok nem tudunk lenni, akkor próbáljunk meg érdekesek lenni. Két dolog jutott eszembe, az egyik, hogyha már idehoztad az egyik brandet, akkor erről volt egy külön műsorunk, úgyhogy ha valakit érdekel a nézők, hallgatók közül, keressék vissza, szolgáltatás alapú IT címen futott ez a csatornán. A másik dolog, ez a 0,5%, amiről beszéltél. Oké, ez Magyarország szerepe, de ugye, hogyha kicsit nagyba kinyitom a régiót, akkor ugye létezik egy ilyen a politikában, hogy V4, hogy vajon egy ilyen világméretű szervezetben létezik-e V4? Létezik-e az, hogy ilyen közép-kelet-európai összefonódás, vagy érdekek, vagy van egy ilyen titkos kis chat csoport, ahol megírod bármelyik lengyel, vagy éppen cseh vezetőnek, hogy figyelj, ebbe az irányba tudunk-e közösen gondolkodni. Létezik ez? Igen, bár nem a klasszikus gazdasági V4-et követi le, mert inkább a cseh, román, szlovák, magyar 4-es az, aki ebben szorosabban együttműködik. Én azt mindig is szerettem, hogy a tapasztalat megosztás, az a HPM belül az mindig egy fókusz dolog volt, és amikor mi így országok vezetői összejövünk, és ez nem csak az ügyvezetőket jelenti, hanem különféle üzletágaknak a vezetői, akkor mindig olyan példákról beszélgetünk, hogy mik történtek a másik országban, mondjuk egy banki ügyfélnél, vagy egy egészségügyi ügyfélnél, vagy és így tovább. Tehát tanulmányokat beszéltek át, ha jól abszolút, igen. És ebből tudunk sokat tanulni, mert azért, hogyha megnézzük a mi régiónkat, azért szlovák bank, meg egy magyar banknak a helyzete, problémája, történelme az nagyon-nagyon hasonló. A gondolkodásmódról nem is beszélve. Tehát ami az egyik országban működik, az valószínűleg működni fog a másikban is. Vagy azok mondjuk ugye EU-s országokként azok az irányelvek, vagy olyan szabályozások, amit az EU támaszt egy cseh gyártócég irányába, ugyanazt támasztja a magyar gyártócégek irányába is, és ezeket a példákat szoktuk, vagy ezeket a mintákat szoktuk sokszor egyeztetni. Egyébként kicsit szélesebbre nyitva a nézőpontot, vagy a fókuszt, van most egy olyan régiós szerveződés a cégen belül, hogy Németországtól Törökországig az összes közép-európai ország az így rendszeresen leül, és mondjuk az, hogy egy ilyen regionális vezetés alá tartozik,
és nagyon-nagyon sokat lehet abból tanulni, hogy mondjuk a német, vagy a svájci, vagy a török teljesen más gondolkodásmódok hogyan tudnak érvényesülni, és akkor mindig igyekszem jól telejegyzetelni a noteszomat, hogy akkor van, amit csak azért írok fel, mert hogy elmondom a többieknek, mint érdekesség, Világos. hogy ti hallottatok-e már ilyenről, de vannak olyan dolgok, amikből sokat tanulunk. És itthon megvalósíthatóvá válhat. Igen. Ez volt most akkor egy kicsit kitekintettünk külföldre, de ha visszajövünk Magyarországra, ugye ezt sokszor hallom, ebben a beszélgetésben, vagy ezen a csatornán is sokszor elhangzott már, hogy nagyon jók a magyar IT-s szakemberek. De hogyha most lebontjuk magunkról ezt a nemzeti öntudatot, és fölveszem a piaci szemüvegemet, akkor szerinted mi az, amiben tényleg nagyon jók vagyunk, mi az, amiben tényleg nagyon erősek vagyunk, vagy máshogy is kérdezhetném, mi az, amit tovább kellene erősíteni? Én vallom azt a nézetet, aki azt mondja, hogy kétféle ember van. Vannak azok, akik meg tudják magyarázni, hogy miért nem lehet valamit megcsinálni, vannak azok, akik megoldják, vagy megoldják a problémákat. És én azt látom, hogy szerintem mi Magyarországon átlag fölött rendelkezünk olyan emberekkel, akik szeretnének megoldani dolgokat. És szokták ezt mondani, hogy a nyelv miatt is, meg hogy a gondolkodásunk az komplex. Én hiszem, hogy ennek van egy magyarázata, van magyarázata annak, hogy miért van annyi magyar Nobel-díjas, és miért van annyi nagyon sikeres ember a nemzetközi nagyvilágban is. És valahogy ezt látom az informatikában is, és körülöttünk is. Engem itt Magyarországon rengeteg olyan ember vesz körül, mérnök kollégák, vagy CSS kollégák, akik az átlagtól teljesen eltérő gondolkodásmóddal néznek meg bizonyos problémákat, vagy kérdéseket, és minden áron azt keresik, hogy ezt hogy lehet megoldani. És szerintem ez az, ami minket is kiemel egy kicsit a közegből, hogy mondjak példákat is. Volt olyan kollégánk, akit innen Magyarországról egy-két sikeres projekt után elvittek Ausztráliába, mert ott ugyanebben a témában kellett a tapasztalatát felhasználni. És ez az egész azért volt, mert sokkal hamarabb kezdtünk el olyan dolgokba mélyen belemenni, akár legyen ez egy szoftver vagy egy hardware termék, mint mások. Emiatt sokkal hamarabb ki tudtuk vinni, meg tudtuk nézni, hogy valós környezetben egy nagy rendszer részeként hogyan működik, és hát nyilván erre mindenki kíváncsi volt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy van, ha a cégemen kívül gondolkodom, akkor is van jó néhány olyan ismerősöm az informatikában, aki nemzetközi szinten is sikeres tudott lenni, és én valahol ezt a magyarázatot találtam rá, hogy az a gondolkodásmód, hogy problémát akarunk megoldani, az még mindig a kevesek kiváltsága. Most egy pici szünetet tartunk, ugyanis némi kötelezettségnek eleget kell tennünk, önöket pedig ebben a pici szünetben, ami nem több, mint 10 másodperc, megkérem, hogy iratkozzanak fel a csatornánkra, jönnek együttműködő partnereink. Partnereink Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod2u. Már is itt vagyunk és folytatjuk, és most a céges történetek meg az innováció után egy picit elmennék egy kicsit holisztikusabb irányba, ugyanis manapság minden adatvezérelt. Ez a podcast is adatvezérelt, de ebben az adatvezérelt világban te, mint első számú vezető, egy technológiai cég első számú hazai vezetője, hol látod benne ebben a humánumot, hol látod ebben az embert? Ez egy jó kérdés, és valószínűleg elég mélyre is tudnánk utazni a témában. Nekem egy nagyon emberi megközelítésem van, vagy hogy mondjam, hogy fejezzem ezt ki jól. Szóval én nagyon hiszek az emberekben. És én még mindig azt gondolom, hogy az igazán lényeges dolgokat emberek csinálják. Szoktam is magamban viaskodni, mert hogy ugye így az informatikában, technológiában élő, meg nevelkedett emberként nekem nagyon-nagyon sok bajom van ezzel az AI hype-al, ami most van. Mert hogy szerintem indokolatlanul elvonja a figyelmet rengeteg más nagyon fontos dolog elől,
és hogy én meg igyekszek mindenkit visszaterelni, hogy oké, értem, ez a jövő, majd ki fog alakulni, tök jó, érdekesség, de vannak itt nekünk napi dolgok, amikkel foglalkoznunk kell. És tudok számtalan olyan példát mondani, amiben a gép biztos, hogy nem fogja kiváltani az embert, és én azokkal szeretek foglalkozni valójában, akár egy vezetői munkának, vagy mondjuk az én érdeklődésemnek mindenképp az adja a savaborsát, hogy emberekkel foglalkozunk, beszélgetünk, megértjük a motivációját, megpróbáljuk a saját érveinket felsorakoztatni, a mentorálás ugye az elején szóba Így került, van. segítünk másokat előrébb jutni, és ezekhez nagyon sokszor kell empátia, kell kontextusokban való gondolkodás. Nem tudom, hogy a gép ezt mikor fogja megtenni, lehet, hogy meg fogja csinálni. Én azt gondolom, hogy életem végéig sokkal szívesebben ülök le emberekkel beszélgetni, mint a képernyővel. Nagyon érdekes az a kontraszt, amit idehoztál a mesterséges intelligencia kapcsán. Az elmúlt 4 részben nagyon sokat foglalkoztunk céges megközelítésből, felhasználói megközelítésből ezzel, és ez egy meglepő, kicsit számomra meglepő válasz volt, de akkor még maradjunk ezen a vonalon. 10 éves a HPE, és volt szerencsém ott lenni a 10 éves sajtóreggelin. És én ott föltettem neked egy kérdést, amit most direkt ide vissza fogok rángatni. És a kérdés akkor úgy hangzott, hogy ha valaki elolvassa a Ready Player One című könyvet, vagy megnézi a Szárnyas fejvadászt, akkor azt látja, hogy a nem túl távoli jövőben nagy technológiai vállalatok irányítják a világot. Tovább megyek, ugye ezt is elmondtam ott, a kérdésbe belefogalmaztam, hogy a világ harmadik legnagyobb gazdasága, és itt megint az AI jön szóba, az Nvidia. Amerika, Japán és az Nvidia. Tehát már itt tartunk, hogy egy technológiai óriás akkora befolyása van, mint egy országnak. Hogy látod ilyen tekintetben? Ez mennyire utopisztikus ez a kép valóban? Így lesz, hogy a nem túl távoli jövőben alapvetően egyébként technológiai cégek irányítják a világot, és mondjuk amikor ülsz egy ilyen nagy nemzetközi menedzsment, vagy bármilyen meetingen, akkor vajon ez így szóba kerül-e? Vannak ilyen víziók? Így nem kerül szóba, hogy akkor hátulról közelítsük igen. meg. Így nem kerül szóba, az viszont szóba kerül, hogyha megnézzük a HPE mottóját, ugye az úgy szól, hogy we advance how people live and work. Tehát, hogy azt szeretnénk segíteni, vagy támogatni, ahogy az emberek élnek és dolgoznak. És ez valójában elég közel áll ahhoz, amit te is feszegettél, mert hogy megkerülhetetlen már most is az informatika, a digitális háttér, és ez még inkább így lesz. Hogyha ugye ezt az ilyen jövőbeli, hogy fog kinézni a világ kérdést boncolgatjuk, akkor én azt gondolom, hogy az utóbbi 2 forradalomnak köze volt az informatikához. Vagy lehet, hogy már 3-nak is mondhatjuk, mert megjelentek a számítógépek, megjelent az internet, megjelent a social media, ugye most akkor a mesterséges intelligencia felgyorsulása, tehát lehet, hogy ezek így az elmúlt, nem tudom én, néhány 10 évben olyan forradalmat okoztak, vagy forradalmakat, amit azelőtt semmi sem. Biztos, hogy fogja változtatni a világrendet az is, hogyha ma a nagyobb globális hatalmakat vezető emberek lecserélődnek. Ugye megnézzük azt a generációt, aki ma mondjuk a politikai élvonalat irányítja, számukra a nagy cégek, azok az olajvállalatok, meg az építőipari cégek, és a többi. De ugye ma már mondjuk az én generációm számára, aki igazán ugye nagyvállalat, az az informatika, vagy az IT, valamilyen technológia. És egyre több ilyen ember kerül be ugye mondjuk az, hogy a világ vezetésébe, úgy szerintem a gondolkodásmód is egyre inkább ebbe az irányba fog menni. Hogy ez káros-e vagy sem, vagy lesz-e belőle Skynet vagy sem, ugye? Igen. Ezt azért nehéz megmondani, mert én még mindig hiszek mondjuk azt, hogy az embereknek az erejében, meg nem tudom én, a bizonyos határok kijelölésében, és én várom azt, hogy mikor fognak mondjuk szabályozások erősen megjelenni az AI használatra, és akkor ugye, akkor megint csak egy nagyon komplex dolgot
tudunk behozni, hogy Európa vs. Amerika viszonylatban. Európa nagyon, ugye azt szokták mondani, hogy túlszabályozott, Amerikában meg hát borzasztó sok a tőke, meg borzasztó nagy a szabadság. Tehát ezek között kell valahogy majd középutat találni. Ugye ma is, hogyha megnézzük, azért az igazán nagy változások valamilyen nagy cégekhez voltak köthetőek. Legyen ez akár egy Microsoft, ugye azért ott a cloud computing környékén szerintem a Microsoftnak, Amazonnak nagyon erős szerepe volt. Igen. Social media, ugye megint csak nagyon sok social médiával foglalkozó cég volt, de azért a Facebook, Meta megkerülhetetlen, és borzasztó nagy hullámot vetett ebbe. Tehát könnyen lehet, hogy az, aki majd a mesterséges intelligencia jellegű dolgokat sikerre viszi, vagy világuralomra viszi, még létre se hozták azt a céget. Úgyhogy azt gondolom, hogy nagyon-nagyon erős, még erősebb tech uralom lesz, és nagyon bízom abban, hogy ezt mind jóra fogjuk használni. Ha már itt vagyunk a technél, és akkor még egy kérdés erejéig maradjunk a HPE-nél. Mi a HPE üzenete szerinted a következő 12 hónapra, és mondjuk akkor mi az üzenete, vagy mi a következő nagy dobás a következő 5 évben? Hogy látod? Ugye, aki követi a HPE életét, az azért azt biztosan figyelte, hogy most a hálózatos megoldásokat erősítettük a Juniper felvásárlással. Ez most nagyon-nagyon központban van. A Antonio Neri, aki a globális CEO, úgy fogalmazta ezt meg, hogy fel akarja építeni a legjobb networking céget a világon. Grandiózus terv. Igen. Tehát, és az is látszik, hogy azzal, hogy nagyon széles portfólióval rendelkezünk, ezeknek a szinergiái azok nagyon fel fognak erősödni. Tehát, hogy a cég arra megy a fejlesztésben, hogy a adatközponti eszközök minél jobban együttműködők legyenek, automatizáltak legyenek. Tehát egy nagyon erős, mondjuk azt, hogy ilyen együttműködésen alapuló rendszerek irányába megyünk el, de hát ugye 3 dolog az, amivel igazán foglalkozik a HPE, és a következő rövid időszakban ez így lesz. Szolgáltatás alapú informatika, vagy szolgáltató szervezetek támogatása, különféle megoldásokkal, ugye az nagy adattömegek mozgatása, és mondjuk az, hogy a mesterséges intelligencia infrastruktúra megteremtése, és a harmadik ugye, ami ezekkel együtt jár, nagy adatmozgatásokkal, security-val, ugye eléréssel, hiszen ma már elengedhetetlen, hogy mindenhol ugye hiba nélküli internet elérés, meg hálózati elérés legyen, tehát a biztonságos és gyors hálózatokkal. Kicsit menjünk vissza a személyes részére, mert a személyes részével kezdtük, akkor itt a vége felé 2 kérdés van még bennem. Az egyik, és ez nekem egy nagyon régi veszőparipám volt egyébként, a mentorálás, hogy szerintem Magyarországon az üzleti életben a mentorálást menedzserek összekeverik azzal, és elnézést, ha túl sarkos lesz a megfogalmazásom, hogy a fiatal titánokkal elvégeztetik a munkát, de igazából nem tanítják meg őket, hogy minek mi a következménye. Nyilván fontos dolog elvégezni az aprólékos munkát is, de a víziót nem teszik hozzá. Hogy látod te ezt a dolgot, a mentorálást? Ez neked egy ilyen tudatos dolog, vagy belecsúsztál ebbe a történetbe, vagy magad választottad ezt, hogy igenis én ezzel tudatosan foglalkozni akarok? Azzal, hogy ugye a cégen belül gyakorlatilag, mint friss diplomás bekerültem a cégbe, és aztán hát igazából 10 évvel később én lettem az ügyvezető, hogy ez egy nagyon érdekes sztori volt sok mindenkinek, és alapvetően nagyon sokszor kértek meg arra belül a HR-es kollégák, nemzetközi szinten is, hogy meséljek már erről, többieknek motivációként, és akkor utána ez elkezdett abba az irányba menni, hogy egyénileg néhány embernek adjak már javaslatot, beszélgessünk arról, világos, hogy akkor hogyan érdemes, mik voltak azok a kulcspontok, vagy egy-egy lépést hogy sikerült megugrani, mivel lehetett gyorsítani, vagy mivel lehetett esetleg segíteni egy-egy ponton a továbblépésben. És eljutott oda ez a történet, hogy a Svájctól Törökországig jó néhány emberrel beszélgettem, és nagyon élveztem, hogy tudok nekik segíteni, tudok nekik olyan
tippeket adni, amikkel ők aztán a saját sorsukon tudnak alakítani. Ők is jó visszajelzést adtak, úgyhogy valójában valahogy így organikusan így belecsúsztam ebbe a mentorálásba. Aztán ugye az elején is beszéltünk róla, hogy nagyon sokat kaptam emberektől, ötleteket, Igen. gondolkodásmódot, és akkor úgy gondoltam, hogy akkor ezt én most szeretném így valahogy formalizálni, és egyszerűen, hogyha van egy kérdés, mentorokat keresnek, akár cégben, vagy házon kívül, akkor én szívesen teszem fel a kezem, hogy megfelelő matching, tehát összepárosítás esetén szerintem ez nagyon jól tud működni. Ugye azt megtanultam a saját mentorálásom során, hogy csak konkrét témával érdemes ezt csinálni. Tehát, Értem. hogy mondok egy példát, valaki szeretne vezető lenni, hogyan lehet ezt csinálni? Ez egy konkrét példa. Vagy valaki szeretne mondjuk munkahelyet váltani, és van, nem tudom én, 3 irány, melyik irányba induljon el. Ez is egy téma, amiről lehet beszélgetni. És ez mindig egy fontos pont, hogyha ilyen mentorálás felé megyünk, hogy mi a téma. Tudok-e én egyáltalán abban segíteni? Mondjuk egy pénzügyi tervet összerakni egy saját vállalkozáshoz, vannak ötleteim, de nem tudom azt mondani, hogy nekem végtelen tapasztalatom és meglátásom van. Vezetői skillek fejlesztésében, vagy mondjuk cégvezetésben viszont annál több, és ezt szívesen osztom meg bárkivel. Az utolsó kérdés most ebben az adásban, aztán majd bízom benne, hogy folytatjuk még egy következő beszélgetésben. Bekerültél a céghez gyakornokként, ügyvezető igazgató vagy. Mi motivál még, mik azok a napi motívumok, amik visszatérnek, hogy egyrészt ezt a multikényszert, vagy ezt, amit a multinacionális vállalat nagysága hordoz, ezt te tovább csináld, minden nap megküzdj ezekkel a feladatokkal, és motiváld a kollégáidat. De mi a te saját belső motivációd? Jó kérdés, 2 irányból válaszolnám meg. Az egyik, hogy én 3 dologgal szeretek foglalkozni, hogy értéket adjak az ügyfeleknek, hogy fejlesszem a cégkultúrát, és hogy fejlesszem az embereket. Igazából ez az, ami engem érdekel. És ez mind a 3 végtelen lehetőséget tart magába. Tehát sosem vagy vele kész. Mert mindig van még egy dolog, amivel lehet foglalkozni, amit lehet fejleszteni. És hogyha ezt így visszavezetem akár mondjuk az elmúlt 5 évre, mióta ügyvezető vagyok, vagy az elmúlt jó pár évre, mióta különféle vezetői pozíciókban dolgozom, akkor korábban meg tudtam azt fogalmazni, hogy szeretném, hogyha Magyarország 10-15 legnagyobb ügyfelével, vagy legnagyobb cégével mi együtt tudnánk dolgozni. Tehát mi lennénk azok Igen. azok a partnerek, vagy a informatikai gyártó, akire a cég néz, hogyha valami kérdése van. És ezt több esetben megkaptam, akár ügyfélbeszélgetésekben is, hogy mit használ az OTP, mit használ a MOL, és akkor lehetne még 2-3 brandet mondani, de hogy ezek azért Magyarország top brandjei között vannak, és magabiztosan tudom azt mondani, hogy az HP-et használnak ezek a cégek, és az egy olyan értékmérő. Igen. És amikor ezt a lépést kipipáltuk, hogy a top 10-15 cég HP eszközöket használ, akkor azt fogalmaztuk meg, és akkor nyilván én is, de szerencsére van mögöttem egy csapat, aki ebben abszolút partner, hogy legyünk már mi ott stratégiai partnerek. Tehát ne csak az legyen, hogy akkor megvesszük tőletek az eszközöket, hanem olyan beszélgetéseket kezdeményezzünk, ahol egyrészt mi is el tudjuk magyarázni, hogy az egy dolog, hogy van itt egy eszköz, legyen ez egy hardware vagy egy szoftver, de hogy milyen értéket tud ez termelni neked, mint ügyfél, nem csak mint informatika, hanem akár mint pénzügy, mint operáció, mint egyéb szereplő a vállalatban. Tehát, hogy mutassuk meg azt, hogy ezek az informatikai megoldások hogy termelnek értéket, és akkor ugyanezt visszafordítva is gondolkozzunk azon, hogy az ügyfeleinknél megfogalmazott stratégiai célok hogy teljesíthetők, vagy hogyan tudunk mi hozzájárulni, akár kis részben, akár nagy részben ezeknek a megvalósulásához. Világos. És ez az utóbbi rész, ez még abszolút, mondjuk nem tudom, benne vagyunk, tehát ezt folyamatosan csináljuk.
ugye itt is folyamatosan lehet még tovább fejlődni, tehát én azt gondolom, hogy ez engem nagyon motivál, hogy mindig fejlődjünk egy kicsit, tegyünk bele egy kis pluszt, legyen az ügyfelekről szó, a cégkultúráról, vagy az embereinkről, ez engem nagyon sokáig tud motiválni. Emberközpontú jövő, valahogy ez a két szó jött ebből a mai beszélgetésből nekem, úgyhogy nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és bízom benne, hogy találkozunk még itt is, és természetesen adáson kívül. Köszönöm, hogy itt lehettem. Önöknek is köszönöm, hogy itt voltak és megnéztek minket. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük van, akkor az itt lent olvasható e-mail címe írjanak számunkra. Az eddigi véleményeket is köszönöm. Kövessenek minket a social médiában, és hamarosan találkozunk egy új adásban. Minden jót, hello! Partnereink Ingram Micro Magyarország Kft. Hewlett Packard Enterprise. Pod to you.